Jó, itt van valaki, így ide kicsalogatom. Meghalsz, én győzök. Ha legyőztek, pont az utolsónál. Nos, így. Ó, van egy kis gond, hogy nincs is gemünk. Nem, anyunk felületszúva van, Noel. Jó, van, nem nézem. Hol van? Ezek a... Nos, mindjárt be is adja. Akkor ami ez a barátom. Itt van az élet. Ja, így ebbe a kocsiba elbújunk. De említem már, Ez a bolond nagyon lövődözik. De meg fogjuk őteket ölni. Várjatok, skacok. Bam, bam, bam. Jó. Ez erős. Bam, bam, bam. Fú, skacok, ez erős. Most kacok, meghaltunk. Nem baj. Újra éledünk. Ez a hóra, most nézd! Ó, ez a kedvenc karakterem. Ez az így. És kacok, meg is nyomjuk play. És kacok, el is indult a játék. Jó, miért repült? Bam, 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 bam. Jó. Bam, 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 bam. Nagyon megijedtem. Jó, most kacok. Megyünk. Megyünk. Ó, ezekben nem szabad belemenni, mert az előző videóban is ebben haltam meg. Mert összerágod. Bam, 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 bam. Jó. Nos, kacok, mind győztünk. Én szerintem már ez a videó ennyi is lett volna. Sziasztok!